Különleges hangversenynek lehettek szem- és fültanúi azok, akik ellátogattak a tolnai Nagy Boldogasszony templomba az elmúlt napokban. Ugyanis a Keresztény Értelmiségiek Szövetségének tolnai csoportja immár 12. alkalommal szervezi meg a templomok éjszakáját, minden év szeptember 3. hétvégéjén. Az idén az eukarisztikus kongresszus miatt egy héttel tovább tolódott el. Tulajdonképpen ez egy egész estét betöltő esemény, amelynek vannak állandó pontjai és van változó. Az állandó a Szent Mise, valamint a szeretetvendégség, illetve a szentségimádás, a változó pedig vagy egy előadás, vagy egy hangverseny. A mostani templomok éjszakája ez utóbbi lesz, tehát egy hangversenyt fogunk hallani. Az esemény közreműködője Mészáros János Elek operai énekes volt. Nagy örömünkre szolgál, hogy tele van a templom. Célunk az, hogy ilyenkor becsalogassuk a gyönyörű barokk templomunkba nem csak a rendszeres templomba járókat, hanem az egyéb, a nem templomba járó embereket is, és külön örülünk annak, hogy a környező településekről is érkeztek, a mostani rendezvényünkön is így van. A célunk az, hogy a spirituális élmény mellett egy felejthetetlen kikapcsolódást, zenei élményt nyújtsunk a hallgatóságnak. Bízunk benne, hogy ezúttal is így lesz. A szövetség 1995-ben alakult, 26 éve működik. Célunk tulajdonképpen a civil apostolkodás előadások szervezésével, zarándoklatokkal, jótékonykodással segíteni, illetve megszólítani az embereket. Nagyon, úgy gondolom, nagyon tartalmas évek állnak mögöttünk. Sajnos a tavalyi év a pandémia miatt nem nagyon tudtunk működni. Bízom benne, hogy az idei évben, legalábbis az év második felében már tudunk programokat is szervezni.